azok számára igazán ünnep, akik ma vallást tesznek, és a hitvallások alapján bemerítkeznek, de öröm ez a gyülekezetnek is, hiszen úgy olvassuk a Bibliában, hogy lélekszámban szaporodik a gyülekezet az üdvözlőkkel. És ezért ünnep van a gyülekezetben, de ünnep van a mennyben is. És örülök mindazoknak, akik eljöttek, a meghívásunkat is elfogadták. És úgy lehetünk itt együtt Isten jelenlétében, hogy hallunk arról, hogy Isten hogyan munkálkodott néhányoknak az életében, és talán néhányan át is éljük, hogy Isten majd most az íge alapján és az események alapján fog munkálkodni a szívükben. Kívánom is, hogy kitárja ki az ő szívét, hogy amit az Isten akar vele és benne cselekedni, az végbe mehessen. Nagy szeretettel köszöntöm én is a kedves testvéreket, és ezen a délutánon János evangéliumának 3. részéből az első 8 vers alapján szeretnék igét hirdetni. Tehát János evangélium a 3. rész első 8 verse alapján. Volt a farizeusok között egy Nikodémus nevű ember, a zsidók egyik vezető embere. Ő egy éjjel elment Jézushoz, és így szólt hozzá: Mester, tudjuk, hogy Istentől jöttél tanítóul, mert senki sem képes megtenni azokat a jeleket, amelyeket te teszel, ha csak nincs vele az Isten. Jézus így válaszolt: Bizony, bizony, mondom néked, ha valaki nem születik újonnan, nem láthatja meg az Isten országát. Nikodémus ezt kérdezte tőle: Hogyan születhetik az ember, amikor már vén? Bemehet anyja méhébe, és megszülethetik ismét? Jézus így felelt: Bizony, bizony, mondom néked, ha valaki nem születik víztől és lélektől, nem mehet be az Isten országába. Ami testtől született, test az. Ami lélektől született, lélek az. Ne csodálkozz, hogy ezt mondtam neked, újonnan kell születnetek. A szél arra fúj, amerre akar. Hallod az zúgását, de nem tudod, honnan jön és hová megy. Így van mindenki, aki a lélektől született. Kedves Veronika, Dávid, Erdő és Richárd, lehetségesnek tartom, hogy ezt az igehelyet sokszor olvastátok, vagy többször hallottatok már igehirdetést, talán az újjászületéssel, az örök élettel, Isten országával kapcsolatban. Egészen biztos vagyok, hogy Jézus Krisztusról már nagyon-nagyon sok igehirdetést hallhattatok. És azt kérem tőletek, meg azt kívánom nektek, ne járjatok úgy ezekkel az igékkel és az igehirdetéssel, se ma, se életetek hátralevő részében, mint a legkisebb kisfiam a plüss állatokkal. Lassan annyi plüss állatot gyűjt maga köré, hogy ő már nem fér be az ágyba. És néha találkozom olyan hívő testvérekkel, akikért elkezdek aggódni, mert úgy látom rajtuk, hogy nem fejlődnek lelkileg, csak plüss állatokat gyűjtenek. És ilyen plüss igékkel van tele, talán az egész lakásuk. Nem a plüss állatokat és a plüss igeiket, meg a plüss igehirdetéseket kell gyűjteni, hanem az igének kell az életünket megváltoztatni. Kívánom, hogy most is és ezután is úgy hallgassátok Isten igéjét, aztán kérdezzétek meg az Urat, főleg a fiúk, van-e adományunk arra, hogy hirdessük, hogy az valóban életeket megváltoztató, vagy karbantartó, a megszentelődést, a lelki növekedés segítő ige hallgatás, vagy éppen ige hirdetés legyen. A plüss állatról majd úgyis megjegyzitek ezt a bevezetést. Most kedves testvérek, Nikodémus azt mondja az Úr Jézusról, és teljesen jól mondja ezt: Istentől jöttél tanítóul, mert érezzük, látjuk, hogy veled van az Isten. Érezzük, látjuk, tapasztaljuk, hogy csak Isten lelke által tudsz olyan igehirdetést mondani, amiben erő van, hatalom van, ami megszólítja az embereket. Pedig ha a testvérek elolvassák az Úr Jézus igehirdetéseit, akkor két nagyon egyszerű dolog derül ki ebből. Az egyik, hogy az Úr Jézus Krisztus nagyon egyszerűen beszélt a hallgatósághoz.
nagyon-nagyon egyszerűen beszél. És mindig azon a nyelven, és ez a másik, akik hallgatták őt. Ha a Bibliában tetszenek egyet lapozni János Evangélium a 4. részéhez, például ott Jákob kutyánál a samaritáns asszonynak nem úgy kezdte, hogy újonnan kell születned. Nem azt mondta neki, hogy kicsit szomjas vagyok, megkínálsz egy vödör vízzel, vagy egy pohár vízzel. És aztán az az asszony is rájött arra, hogy akivel beszél, az nem csak szomjas volt, hanem az ő bűnös életére is megoldást adó, hatalommal rendelkező isteni gyermek Jézus, az Isten fia, és hát látjuk a Bibliából, hogy az Úr Jézus Krisztusról, aki akarta, meggyőződhetett arról, hogy valóban ő a Messiás, valóban ő a Krisztus, valóban ő a szabadító. Ma is így van ez. Aki akarja, a 21. század modern technikája mellett is rádöbbenhet arra, hogy a Szentírás 2000 éves igazsága az ő életére nézve is megoldást tud adni.